Nyomjad! Jó lesz az. Szeles. Gyors lesz. Most nagyon jó. Most jó? Jó? Na. Hey! Ne szűken fordulj vele. A szögfordulót nem szeretném. Azt mondom, ne nem szűken. szabad. Egy repülő hegedű. Motor benne? Mi? Mondd még egyszer? Helikoptermotor van benne? Nem! Elvileg ez impeller motor. Aha. Ha minden igaz. Ja. Egy kis üveghang. Az kell neki. Basszus. Vigyáztam? Mi volt meg? 3 morsot csinált egy helyen. Hoppá. Akkor szépen szálljál le! Nem tudom milyen leszállás lesz, tehát meglátjuk. Amíg fönt van, addig van biztonságban. Na, yeah!